A lélegzet az élet első és utolsó cselekedete. Amikor világra jövünk, egy mély belégzéssel köszöntjük a létezést, és amikor elhagyjuk ezt a földi síkot, egy utolsó kilégzéssel búcsúzunk. E két pillanat között azonban ritkán szentelünk kellő figyelmet ennek az alapvető, életfenntartó funkciónak, pedig a légzésben sokkal több rejlik, mint puszta oxigénfelvétel. A kínai orvoslás már évezredek óta tudja azt, amit a modern nyugati tudomány csak nemrég kezdett felfedezni. A tudatos légzés képes gyógyítani a testet, enyhíteni a fájdalmat és helyreállítani az energetikai egyensúlyt. Különösen igaz ez a térdízületekre, melyek nem csak testünk legerősebb, de gyakran legproblémásabb pontjai is. A hagyományos kínai gyógyászat szemléletében az ember mikrokozmosz, tükörképe a makrokozmosznak. Ebben a holisztikus rendszerben a légzés nem csupán élettani folyamat, hanem az életenergia, a chi áramlásának szabályozója. A chi a test meridiánjain, energiacsatornáin keresztül mozog, táplálva minden szervet és szövetet. Amikor ez az energia szabadon áramlik, az egészség virágzik. Amikor azonban blokkolva van, fájdalom és betegség alakul ki. A térdek különleges jelentőséggel bírnak ebben a rendszerben, hiszen több fontos meridián találkozási pontját képezik, beleértve a gyomor, lép, vese, máj és epehólyag meridiánjait. A térdfájdalom modern járványnak tekinthető, amely nem csak az idősebb korosztályt érinti. A mozgásszegény életmód, a helytelen táplálkozás és a krónikus stressz hozzájárul e probléma terjedéséhez minden korcsoportban. A nyugati orvostudomány gyakran kizárólag a tüneti kezelésre összpontosít, fájdalomcsillapítók, gyulladáscsökkentők és végső esetben sebészeti beavatkozás. De mi lenne, ha létezne egy egyszerűbb, természetesebb megoldás? Egy olyan módszer, amely nem csak a tüneteket kezeli, hanem a probléma gyökerét célozza meg? Itt lép színre a 3 légzéses esti rutin, a kínai orvoslás és a modern légzésterápia ötvözete. Ez a rutin nem igényel különleges eszközöket vagy kiterjedt ismereteket, mégis hatékonyan támogathatja a térdízületek regenerálódását és a fájdalom enyhítését. Mielőtt részletesen ismertetnénk a 3 légzés technikát, érdemes megérteni, miért éppen az esti órák ideálisak ezek gyakorlására. A kínai orvoslás az emberi testet a természet ciklusaival összhangban szemléli. Az energiák napszakonként különböző szervrendszerekben dominálnak. Este 6 óra között a veseenergia aktiválódik, 6 és 11 óra között pedig a szívburok energiája. Ezek az energiák közvetlenül kapcsolódnak a térdek egészségéhez. A vesemeridián a térd belső oldalán fut végig, míg az epehólyag meridián a térd külső részén halad. Este a szervezet természetes módon a helyreállítás és regenerálódás felé fordul, ami ideális időszak a gyógyító gyakorlatok elvégzésére. Az első légzés technika a veselégzés, amely közvetlenül hat a vesemeridián energiájára. A hagyományos kínai orvoslás szerint a vesék tárolják az esszenciát, és felelősek a csontok, köztük a térdízületek egészségéért is. A vese energiájának gyengesége gyakran jelentkezik krónikus térdfájdalom formájában, különösen a térd belső oldalán. Ez a légzés technika segít megerősíteni a vese energiáját, támogatva ezáltal a térdízületek regenerálódását. A veselégzés gyakorlásához üljünk kényelmes pozícióba, lehetőleg a földön, törökülésben vagy egy széken, egyenes háttal. Helyezzük tenyerünket a vesetájékra, kissé a gerinc két oldalára. Hunjuk be szemünket, és vegyünk néhány természetes lélegzetet, hogy megnyugodjunk. Ezután kezdjünk el mélyebben lélegezni, lassan beszívva a levegőt az orrunkon keresztül, miközben elképzeljük, hogy a levegővel együtt gyógyító energia áramlik a veséinkbe. Tartsuk bent a lélegzetet 4 másodpercig, majd lassan fújjuk ki a szájon át, miközben érezzük, hogy a feszültség és a fájdalom távozik a térdekből. Ismételjük ezt a folyamatot 9 alkalommal,
tudatosan összpontosítva a vesék és a térdek közötti energetikai kapcsolatra. Ez a légzés technika nem csak a vesék energiáját erősíti, hanem segíti a méregtelenítő folyamatokat is. A kínai orvoslás szerint a vesék feladata a felesleges folyadékok eltávolítása a szervezetből. Amikor ez a funkció gyengül, folyadék halmozódhat fel a térdízületekben, hozzájárulva a fájdalomhoz és a merevséghez. A veselégzés segít normalizálni ezt a folyadék egyensúlyt, csökkentve a térdízületekre nehezedő terhelést. A modern orvostudomány szemszögéből ez a légzéstechnika elősegíti a paraszimpatikus idegrendszer aktiválódását, ami csökkenti a stresszhormonok, például a kortizol szintjét. A krónikus stressz közismerten gyulladást okoz a szervezetben, beleértve az ízületeket is. A mélyebb, lassabb légzés által kiváltott relaxációs válasz csökkenti a gyulladást és fájdalmat, valamint javítja a véráramlást a térd területén, elősegítve a gyógyulást és regenerálódást. A második légzéstechnika az epehólyag légzés. Az epehólyag meridián a térd külső részén halad, és a kínai orvoslás szerint kapcsolatban áll az inak és inszalagok egészségével. Az epehólyag energiájának egyensúlyhiánya gyakran okoz feszültséget és fájdalmat a térd külső oldalán, valamint befolyásolhatja a térdízület stabilitását. Ez a légzéstechnika segít harmonizálni az epehólyag energiáját, ezáltal támogatva a térd kötőszöveteit. Az epehólyag légzés gyakorlásához feküdjünk le a hátunkra, térdeinket behajlítva, talpainkat a padlón nyugtatva. Helyezzük kezünket a jobb bordák alá, az epehólyag területére. Vegyünk néhány természetes lélegzetet, majd kezdjünk el mélyebben lélegezni, lassan beszívva a levegőt az orrunkon keresztül. Belégzés közben képzeljük el, hogy fényes, zöld energia, az epehólyag elem színe a kínai 5 elem rendszerében, áramlik az epehólyag területétől a külső térdünk felé. Tartsuk bent a lélegzetet 4 másodpercig, majd lassan fújjuk ki a szájon át, elengedve minden feszültséget és merevséget a térdízületekből. Ismételjük ezt a gyakorlatot 8 alkalommal, majd ismételjük meg a bal oldalon is. Az epehólyag légzés nem csak az inszalagok rugalmasságát javítja, hanem segíti az érzelmi feszültség elengedését is. A kínai orvoslás szerint az epehólyag energiája kapcsolatban áll a döntéshozatallal és a határozottsággal. Az ezen a területen jelentkező energetikai blokkok bizonytalansághoz és félelemhez vezethetnek, ami fizikailag a térdek gyengeségében nyilvánulhat meg. Ez a légzéstechnika segít feloldani ezeket a blokkokat, visszaállítva a térdízület erejét és stabilitását. Nyugati tudományos szempontból ez a gyakorlat segít ellazítani az iliotibialis szalagot, amely a térd külső részén fut, és gyakran felelős a térd külső oldalán jelentkező fájdalomért. A mély légzés által kiváltott relaxáció csökkenti a feszültséget ebben a szalagban, valamint javítja a vérkeringést a térd körül, elősegítve a gyulladás csökkenését és a gyógyulási folyamatokat. A harmadik és egyben utolsó légzéstechnika a léplégzés. A lépmeridián a térd belső részén fut végig, és a kínai orvoslás szerint felelős az izmok táplálásáért és a nedvesség szabályozásáért a szervezetben. A lép energiájának gyengesége gyakran vezet izomgyengeséghez a térd körül, valamint hozzájárulhat a folyadék felgyülemléséhez az ízületben. Ez a légzéstechnika segít megerősíteni a lép energiáját, támogatva ezáltal a térd izomzatának erősítését és a felesleges folyadék elvezetését. A léplégzés gyakorlásához üljünk kényelmes helyzetben, egyenes háttal. Helyezzük bal tenyerünket a hasunk bal oldalára, a bordák alá, ahol a lép található. Jobb kezünket pedig helyezzük a bal térdünk belső oldalára, a lépmeridián mentén. Vegyünk néhány természetes lélegzetet, majd kezdjünk el mélyebben lélegezni az orrunkon keresztül. Belégzés közben képzeljük el, hogy meleg, sárga fény, a lép elem színe áramlik a léptől a térd belső oldaláig.
Tartsuk bent a lélegzetet 4 másodpercig, majd lassan fújjuk ki a levegőt a szánkon át, elengedve minden nehézséget és gyengeséget a térdből. Ismételjük ezt a folyamatot 6 alkalommal, majd cseréljünk oldalt. A léplégzés különösen hasznos lehet azok számára, akiknek térdfájdalma összefüggésben áll túlsúllyal vagy ízületi gyulladással. A kínai orvoslás szerint a lép felelős a táplálék átalakításáért és a nedvesség szabályozásáért. Amikor a lép energiája gyenge, a szervezet hajlamosabb lehet a túlsúlyra és a gyulladásra, ami fokozott terhelést jelent a térdízületeknek. Ez a légzés technika segít javítani a lép funkcióját, támogatva az egészséges anyagcserét és a gyulladás csökkentését. A nyugati orvostudomány szempontjából ez a gyakorlat segíti a vérkeringést a térd belső oldalán, ahol gyakran alakulnak ki ízületi gyulladások. A jobb vérellátás fokozza a tápanyagok szállítását az ízülethez, és segíti a gyulladásos anyagok eltávolítását, hozzájárulva a gyógyulási folyamathoz. Emellett a mély légzés által kiváltott relaxáció csökkenti a stressz okozta gyulladást, amely súlyosbíthatja a térdfájdalmat. A 3 légzés technika együttes gyakorlása rendkívül hatékony lehet a térdfájdalom kezelésében, különösen, ha rendszeresen esti rutinként végezzük. A kínai orvoslás holisztikus szemlélete szerint azonban a teljes gyógyuláshoz többre van szükség, mint pusztán a légzés technikák. Az életmódváltozások, beleértve a táplálkozást és a rendszeres, kíméletes testmozgást szintén kulcsfontosságúak. A kínai orvoslás szerint bizonyos ételek támogathatják a térdízületek egészségét, míg mások súlyosbíthatják a problémákat. A vesék erősítésére ajánlott a fekete színű ételek, például a fekete szezámmag, fekete bab és fekete rizs fogyasztása. Az epehólyag energiájának támogatására a savanyú ízek, mint a citrom és az almaecet lehetnek hasznosak. A lép erősítésére pedig az édes ízek természetes formában, például édesburgonya, sütőtök és répa formájában javasoltak. Kerülendők azonban a túlzottan hideg, nyers ételek, különösen télen és este, mivel ezek a kínai orvoslás szerint gátolják a qi áramlását és hideg blokkádokat okozhatnak az ízületekben, súlyosbítva a fájdalmat. Szintén érdemes csökkenteni a feldolgozott élelmiszerek, cukor és tejtermékek fogyasztását, amelyek gyulladást okozhatnak a szervezetben. A rendszeres, kíméletes testmozgás szintén elengedhetetlen a térdízületek egészségéhez. A kínai orvoslás szerint a qi csak akkor maradhat egészséges, ha áramlik, ahol nincs áramlás, ott fájdalom van. Különösen ajánlottak a lassú, tudatos mozgásformák, mint a tai chi és a qigong, amelyek nem csak az ízületek mozgékonyságát javítják, hanem erősítik a qi áramlását is a meridiánokban. A 3 légzéses esti rutin valódi ereje azonban a rendszerességben rejlik. Az alkalomszerű gyakorlás is hozhat némi enyhülést, de a tartós eredményekhez napi szintű elkötelezettségre van szükség. A kínai orvoslás arra tanít, hogy a kisebb, de rendszeres erőfeszítések hosszú távon nagyobb hatást érnek el, mint az időszakos, intenzív beavatkozások. Ez a szemlélet különösen igaz a krónikus térdfájdalom kezelésére. Ajánlott a 3 légzés technikát minden este gyakorolni, lefekvés előtt, amikor a test természetes módon a pihenésre és regenerálódásra készül. Idővel a gyakorlás nem csak a térdfájdalom csökkenéséhez vezethet, hanem javíthatja az alvás minőségét, csökkentheti a stressz szintet és növelheti az általános energiaszintet is. Érdekes módon a légzés technikák hatása nem korlátozódik a fizikai testre. A kínai orvoslás holisztikus szemlélete szerint a test, az elme és a szellem elválaszthatatlanul összekapcsolódnak. A térdfájdalom gyakran tükrözi az életünkben jelenlévő rugalmatlanságot, a változásoktól való félelmet vagy a bizonytalanságot a haladás irányával kapcsolatban. A térdek arra szolgálnak, hogy előre vigyenek bennünket az életben, mind szó szerinti, mind metaforikus értelemben.
Amikor fájnak, az gyakran jelzés arra, hogy valamilyen módon ellenállunk az előrehaladásnak vagy a változásnak. A 3 légzés technika gyakorlása során érdemes megfigyelni, milyen gondolatok és érzések merülnek fel. Ezek gyakran értékes betekintést nyújthatnak a térdfájdalom mögött rejlő érzelmi vagy spirituális okokba. A tudatos légzés nem csak a fizikai fájdalmat enyhíti, hanem segít feldolgozni és elengedni a mély tudatalatti feszültségeket is, amelyek hozzájárulhatnak a krónikus fájdalom fenntartásához. A modern tudomány is kezdi felismerni a légzés és a fájdalom közötti kapcsolatot. Kutatások kimutatták, hogy a mély, lassú légzés aktiválja a szervezet természetes fájdalomcsillapító rendszerét, növelve az endorfinok és enkephalinok termelését, amelyek természetes fájdalomcsillapítóként működnek. Emellett csökkenti a szimpatikus idegrendszer aktivitását, ami a harcolj vagy menekülj reakcióért felelős, és helyette aktiválja a paraszimpatikus idegrendszert, amely a pihenj és emész funkciókat irányítja. Ez a váltás különösen fontos a krónikus fájdalom kezelésében, mivel a folyamatos stresszállapot fenntartja és súlyosbítja a gyulladást és fájdalmat. A lassú, tudatos légzés megszakítja ezt az ördögi kört, lehetőséget adva a szervezetnek a regenerálódásra és gyógyulásra. A légzés technikák további előnye, hogy bárhol és bármikor gyakorolhatók, különösebb előkészület vagy felszerelés nélkül. Akár az íróasztal mellett ülve, akár a tömegközlekedésen utazva, a légzésre való tudatos figyelem azonnali enyhülést hozhat a térdfájdalomra. Ez a hozzáférhetőség különösen értékessé teszi ezeket a technikákat a mai rohanó világban, ahol nem mindig van időnk és lehetőségünk komplex gyakorlatsorok vagy hosszú terápiás kezelések elvégzésére. A 3 légzéses esti rutin nem helyettesíti az orvosi kezelést súlyos térdbetegségek vagy sérülések esetén. Fontos, hogy térdfájdalom esetén szakorvos véleményét kérjük, különösen ha a fájdalom baleset következtében alakult ki, vagy ha duzzanattal, bőrpírral vagy jelentős mozgáskorlátozottsággal jár. Azonban kiváló kiegészítő terápia lehet a hagyományos orvosi kezelések mellett, vagy enyhe, krónikus térdfájdalom esetén önálló megoldásként is szolgálhat. A kínai orvoslás és a nyugati tudomány integrálása egy holisztikus, személyre szabott megközelítést tesz lehetővé a térdfájdalom kezelésében. Míg a nyugati orvostudomány kiváló diagnosztikai eszközökkel és sebészeti technikákkal rendelkezik, a kínai orvoslás évezredes bölcsessége értékes betekintést nyújt a test energetikai rendszerébe és a betegségek mögött rejlő mélyebb összefüggésekbe. Az integratív szemlélet különösen hasznos lehet a krónikus térdfájdalom kezelésében, amely gyakran multifaktoriális eredetű és nem reagál jól az egyoldalú megközelítésekre. A 3 légzéses esti rutin, kiegészítve megfelelő táplálkozással, testmozgással és szükség esetén orvosi kezeléssel átfogó stratégiát kínál a térdproblémák kezelésére és az általános egészség javítására. A térdfájdalom modern járvány, amely jelentősen rontja az életminőséget. A hagyományos kezelések, mint a fájdalomcsillapítók és gyulladáscsökkentők, gyakran csak átmeneti enyhülést hoznak, és hosszú távú használatuk mellékhatásokkal járhat. A sebészeti beavatkozások pedig, bár néha szükségesek, invazívak és hosszú felépülési idővel járnak. Ezért van nagy szükség olyan alternatív, kiegészítő módszerekre, amelyek természetes módon támogatják a térdízületek egészségét és funkcióját. A 3 légzéses esti rutin éppen ilyen módszer. Egyszerű, biztonságos és hatékony eszköz, amely bárki számára elérhető. Nem igényel különleges képzettséget vagy felszerelést, csupán néhány perc nyugodt figyelmet minden este. Ez a kis befektetés azonban jelentős megtérülést hozhat az egészség és jólét terén. A légzés a legintimebb kapcsolatunk a körülöttünk lévő világgal. Minden lélegzettel energiát cserélünk a környezetünkkel, befogadva azt, ami táplál, és elengedve azt, amire már nincs szükségünk.
Ez a folyamat mikrokozmosza az élet nagyobb ciklusainak, a befogadás és elengedés, a növekedés és pihenés, az aktivitás és regenerálódás ritmusának. Amikor tudatosan irányítjuk a légzésünket, átlépünk a tudattalan, automatikus működésből a tudatos jelenlétbe. Ez a váltás önmagában gyógyító hatású lehet, mivel lehetővé teszi, hogy kapcsolatba kerüljünk testünkkel és annak igényeivel. A térdek, amelyek szó szerint hordozzák testünk súlyát és lehetővé teszik a mozgást, különösen érzékenyek erre a tudatos figyelemre. A kínai orvoslás tanítása szerint a chi, az életenergia követi a figyelmet. Ahol a figyelem, ott a ki. Amikor tudatosan lélegzünk és figyelmet szentelünk a térdeinknek, energiát irányítunk ezekhez a területekhez, támogatva a természetes gyógyulási folyamatokat. Ez az egyszerű, de erőteljes elv áll a 3 légzéses esti rutin hatékonyságának középpontjában. A légzés ritmusa szorosan kapcsolódik az érzelmekhez és a gondolatokhoz is. A gyors, felületes légzés szorongást és stresszt jelezés erősít, míg a lassú, mély légzés nyugalmat és kiegyensúlyozottságot teremt. A térdfájdalom gyakran súlyosbodik stressz hatására, részben a fokozott izomfeszültség, részben a gyulladást elősegítő stresszhormonok miatt. A tudatos légzés megszakítja ezt a kapcsolatot, lehetőséget adva a testnek a feszültség elengedésére és a gyógyulási folyamatok aktiválására. A 3 légzés technika rendszeres gyakorlása fokozatosan átalakítja a térdízületekkel kapcsolatos tudattalan mintákat és szokásokat. A fájdalom miatti félelemből és feszültségből átlépünk a bizalom és ellazulás állapotába. Ez a váltás nem csak a térdek egészségét befolyásolja, hanem kihat az egész lényre, javítva az életminőséget és a mindennapi tevékenységek élvezetét. Emlékezzünk arra, hogy a gyógyulás nem lineáris folyamat. Lesznek jobb és rosszabb napok, időszakok, amikor a fájdalom enyhül, és időszakok, amikor visszatér. Ez természetes része a gyógyulási folyamatnak. A kulcs a következetesség és a türelem. A légzés technikák rendszeres gyakorlása, függetlenül az azonnali eredményektől, fokozatosan építi a belső erőt és egyensúlyt, amely tartós javuláshoz vezet. A kínai orvoslás bölcsessége szerint a betegség gyorsan jön, de lassan távozik. A krónikus térdfájdalom nem egy nap alatt alakult ki, és nem is fog egy nap alatt megszűnni. A gyógyulás folyamat nem pedig esemény. Egy utazás, amely lépésről lépésre, légzésről légzésre halad előre. Az is fontos, hogy a légzés technikák gyakorlása során ne a tökéletességre törekedjünk, hanem a jelenlétre és tudatosságra. Nincs helyes vagy helytelen módja a légzésnek. A lényeg, hogy kapcsolatba kerüljünk a testünkkel, és figyelmet szenteljünk a folyamatnak. Ez a nem ítélkező figyelem önmagában gyógyító hatású lehet, függetlenül attól, hogy a légzésünk megfelel-e valamilyen előírt mintának. A hagyományos kínai orvoslás azt tanítja, hogy az egészség nem a betegség hiánya, hanem a test, az elme és a szellem harmóniája. A 3 légzéses esti rutin nem csupán a térdfájdalom ellen hat, hanem támogatja ezt az átfogó harmóniát, lehetővé téve, hogy teljesebb, kiegyensúlyozottabb életet éljünk. A térdek különleges jelentőséggel bírnak ebben a harmonikus egyensúlyban. Nem csak testsúlyunk nagy részét hordozzák és lehetővé teszik a mozgást, hanem szimbolikus jelentőségük is van. A térdek képviselik a rugalmasságot és alkalmazkodó képességet, a hajlandóságot az élet előtt való meghajlásra, valamint a szilárdságot és stabilitást, amelyre támaszkodhatunk. Amikor a térdeink egészségesek és erősek, szabadon mozoghatunk a világban, követve életutunkat. Amikor fájnak és merevek, az utunk nehézzé és küzdelmessé válik. A 3 légzéses esti rutin nem csak a fizikai fájdalmat enyhíti, hanem segít helyreállítani a mozgás szabadságát és az élet iránti nyitottságot is. Végezetül, bár ez a légzéses módszer egyszerűnek tűnhet, ne becsüljük alá annak potenciális erejét.
A legnagyobb átalakulások gyakran a legegyszerűbb gyakorlatokból származnak, amelyeket következetesen, tudatosan és türelemmel végzünk. Ahogy a kínai bölcsesség tartja, a víz a leglágyabb anyag, mégis a legerősebb is, mivel kitartása által formálja a sziklát. A 3 légzéses esti rutin lehet az a lágy, kitartó erő, amely fokozatosan átalakítja a térdfájdalom kemény szikláját, visszaadva a mozgás szabadságát és az élet teljes élvezetét. Ne feledjük, hogy minden nagy utazás egyetlen lépéssel kezdődik, vagy ebben az esetben egyetlen tudatos lélegzettel. Ha végignéztétek ezt a videót és hisztek a légzés gyógyító erejében, írjátok le a komment szekcióban. Minden lélegzettel gyógyulok. Nyomjatok egy lájkot, ha tetszett a videó, és iratkozzatok fel a csatornára, ha szeretnétek további hasonló tartalmakat látni az ősi bölcsesség és modern tudomány határterületeiről. Emlékezzetek! Az igazi gyógyulás mindig belülről indul. A légzés az a híd, amely összeköti a külső és belső világot, lehetővé téve a természetes egyensúly helyreállítását. A térdek hordozzák testünk súlyát a múlt felé vezető úton, és támogatnak minket a jövő felé haladva. Megérdemlik a gondoskodást és figyelmet, amelyet ez az egyszerű, mégis hatékony gyakorlat nyújt.